Innentől beszélhetsz. Tartod a tanyára ráfelé. Innentől kezdve beszélhetsz. De nincs mit beszélni. Nem baj, ezt a beszél. Na itt vagyunk a tanyának a hátuljánál. Most menjünk körbe. Ez így fog hallgatni. Remélem. De benne legyen minden. Itt ez a sok gumi, nézd csak! Amit mondtad, hogy majd a Jani elviszi. Baszik! Gyere csak! De jó, benne legyen minden. Így. Ez itt a Pistának a tanyája, látod? És akkor ott a kerítés, addig a tied. Ott a tava, nézd csak, tava. Ide jártak a birkák ki legelni, erre a darabra. Itt még nincsen semmi. Amarul van a gyümölcs, a dakácos, majd aztán megmutassuk a végén. Itt vagyunk a tanyának a végénél. Az a repedés van ott benne, látod? A kis ablaknál van a fürdőszoba, nem itt meg a nagy szoba. És csak meg, hogy milyen szép egyenes a fal itt hátul. Nincs vele semmi gond. Jók a csatornák is. Itt vannak a fenyőfák, ezüstfenyők. Hát ilyenkor most lehetne tüzelni, ezt is eltüzelhettük volna. Ide kihordanánk, azt itt eltüzelnénk. Mert most lehetne tüzelni. Nem? Ja. Most megyünk körbe. Arra elő. Ott van a mesdje a fóliáknak a szélén, arra kimén a fenébe. De most itt vagyunk a tanya környékén. Most megállunk. Ez itt a hátsó udvar, látod? Ott van az a góri, ami még jó. Itt van a Norton kútnak a villanja, itt amit látsz előttünk. Megállhatsz a pásztázsad úgy a terepet. Mi van, anya? Csak te hol? Ilyen madártávolat úgy csináljuk. Itt amit látsz, ez volt itt a Feri, amit tárcsázott itt. Erre így. Erre itt vissza eddig. Igen, akkor gyerünk erre. Most itt vagyunk a tanya elejénél. Tanya eleje. Azt az. Most megfordulunk, most itt az eleje, a terepnek az eleje. Ott van, arra úgy jövünk be, az körülbelül arra olyan
300 méterre van elé, ott a mezje. Itt, ahogy vannak a fák jobb oldalt, meg bal oldalt, ott van a széle. A mezji az nem, ahol van a fólia vége. Nem, az még kijebb méne izé. Kijebb. Ó, jóval kijebb. Ó, jé. Van ez 400 méter is. Látod a Pistának itt az a sok fóliája. Itten van egy Norton kút, ahol van az a feketeség. Itt kívülről. Most megyünk erre. Hogy az a másik szomszédtanya. Ott elő. És csak ezt mondtam, hogy van egy nagy fa itten, mit tudom én, bükkfa vagy nem tudom milyen fa. Ez itt nagyon jó nyáron, mert jó hűvös tart. Ez a góré, amit mondtam, hogy jó. Megállhatsz és egy kicsikét, mutassad a izét. Állj meg, és akkor fordítsad oda-vissza, hogy lásson mindent, hogy mi hogy van. Látod, ott van a melléképület, az, ami ki van dűve. Ez már nem a miénk, nem? Arra tartsod, arra. Ezek a nagy fák itten azt hiszem oda tartozik mi hozzánk, mert a kerítésen belül, vagy kívül vannak. Mindjárt megnézem. Hát nem tudom. Pont a mezje. Belül van. Belül van, belül. Ezek a fák itt belül vannak mind. Ja. Gyerünk ki ilyen. Hány percnél van, nem tudod? 7 perc, 45. Ennyi? 7 perc. Hetes? 7-es. Még 20. Most a másik oldalánál vagyunk a tanyának. Ez itt ez a roncs, ez másik. De itt most megállunk, itt a melléképületnek a hátulja. Pásztázod, arra vissza, arra vissza. Most megyünk arra vissza, mert úgy jöttünk csak körbe. – 10-12 perces az elmény. Imikém, itt van Kityu, itt van a górénak a külső vége. Itt ez amit látsz itt elő, ez egy ilyen supa. Itt volt a birka, tehén, minden, vagy mit tudom én, mik voltak itt. Na mindegy, ez itt kerítés volna, de hát ez csak volt kerítés. Gyere. Arra tartod, ugye? Voltak. Ja. Tartsad arra vissza, hogy mutassuk, hogy itt a szomszéd, egyik szomszédnek a bejáró útja, ez itt van.
És ide elgyűlünk a mesdjének a széljén. Vissza itt a mesdjén, kicsit, gyere erre is. Hát jó van, itt a mesdje arra visszafele, amerről gyűjtünk. Csak ez is, hogy hova tartozik, idei vagy oda. Hát nem tudom. Mesdjén van, ha most ki tudja, hogy ezt ha kivágnád, akkor ugatna-e valaki. Itt van a trágyarakások. Itt akadt el a traktor, mutasd a Lukasz. Most Timikém, menjél oda, azt mutass oda izét. A gyümölcs, azt mindig gyümölcs. Akác. Akáckáknak a sorol. Itt vannak a kis akácok, sorba. 1, 2, 3, 4 sor, 200 fa. Annyi, 200 fa. Remélem összfogják. Most itt vagyunk hátul, ahonnan elindultunk. Kisétáljunk arra a porta közepe fele mutatni, hogy itt azt még nem mutattuk. Azt nem. Micsoda? Az új földet, amit vettünk a Ja.